Kedves nézőink, üdvözöllek benneteket a mai videóban. A mai témánk, HUF-ra kifizető kaszinó. Melyek a legjobbak? Megbízhatóság és gyors kifizetés. Itt az idő, hogy felfedezzük, hogyan érhetünk el sikereket az online kaszinók világában, és milyen stratégiák segíthetnek a játékosoknak a győzelemhez. Ha te is szeretsz játszani, akkor biztosan hasznos tippeket fogsz találni, amelyekkel sikeresebbé válhatsz. Először is, beszéljünk arról, hogyan lehet nyerni az online kaszinókban. A nyerés nem csupán a szerencsén múlik, hanem a jól átgondolt stratégiák alkalmazásán is. Ha rendszeresen játszol, észreveheted, hogy bizonyos játékok, mint a szögyec vagy a rulett, különböző típusú fogadási módszereket igényelnek. Például, ha szögyec játékokat játszol, érdemes kisebb tétekkel kezdeni, és fokozatosan növelni őket, ahogy jobban megérted a játék dinamikáját. A legfontosabb dolog, amit szem előtt kell tartanod, az a fegyelmezettség. Az online kaszinóban való játék során könnyen elragadhat minket a lelkesedés, és hajlamosak lehetünk túl nagy kockázatot vállalni. Ha elhatározod, hogy egy bizonyos összeget teszel félre, és nem léped túl azt, akkor mindig kontroll alatt tudod tartani a játékot. Ez segít abban, hogy hosszú távon is élvezetes legyen a játék. Továbbá, nagyon fontos a megfelelő kaszinó választása. Ahogyan a címben is említettem, a megbízhatóság és a gyors kifizetés kulcsfontosságú tényezők. Amikor választasz egy kaszinót, győződj meg arról, hogy rendelkezik a megfelelő engedélyekkel, és hogy a kifizetési feltételek megfelelnek az elvárásaidnak. A Vulcan Vegas például egy olyan platform, amely garantálja a gyors és biztonságos kifizetéseket, így bármikor biztos lehetsz abban, hogy a nyereményeidet időben megkapod. A következő fontos tényező a bónuszok és promóciók kihasználása. Sok kaszinó különféle üdvözlő bónuszokat kínál, amelyekkel növelheted a játékélményt és hosszabb ideig játszhatsz. A Vulcan Vegas egyedi bónuszaival lehetőséget ad arra, hogy többet nyeri, mint amennyit eredetileg belefektettél volna. Ne hagyd ki ezeket az ajánlatokat, és mindig figyeld a kaszinó által kínált új lehetőségeket. Most pedig néhány konkrét stratégiát szeretnék megosztani veletek, amik segíthetnek a sikeres játékban. Ha szeretnél többet nyerni, próbálj ki olyan játékgépeket, amelyek magasabb kifizetési aránnyal rendelkeznek. Bár ezek általában nagyobb kockázatot jelentenek, ha sikerül eltalálni a megfelelő időpontot, a nyeremények is magasabbak lehetnek. Emellett egy másik jól ismert stratégia a martingale fogadási rendszer. Ezt általában a rulett játékban alkalmazzák, és lényege, hogy minden veszteség után megduplázod a tétet, amíg nyerést nem érsz el. Bár ez a stratégia működhet, érdemes körültekintően alkalmazni, mivel gyorsan felhalmozhatsz magas veszteségeket, ha nem tudod megállni a játékot időben. Fontos megemlíteni azt is, hogy a legjobb kaszinók, mint a Vulcan Vegas, nem csupán a játékok szórakoztatásáról szólnak, hanem a játékosok biztonságáról is. Minden tranzakció titkosított, és a személyes adataid védve vannak, így bátran élvezheted a játékokat anélkül, hogy aggódnod kellene a biztonságod miatt. Ha te is szeretnél többet nyerni és kipróbálni a legjobb online kaszinókat, ne habozz csatlakozni a Vulcan Vegas közösségéhez. Akár a legújabb játékokat, akár a klasszikusokat részesíted előnyben, mindig van valami izgalmas, amit felfedezhetsz. Befejezésül, szeretném megköszönni, hogy ma velünk tartottál. Remélem, hogy hasznos tippeket és stratégiákat találtál a sikeres játékhoz. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradj le a legújabb videókról, és próbáld ki te is a Vulcan Vegas kaszinót a videó alatt található linken keresztül. Sok szerencsét kívánok a következő játékhoz!